Dan Clark, a munkakézikönyve. 10 mód, ahogy ne kezd az első napot. Na jó, te! Hozd nekem egy nagy dupla cappuccinót! De most, te lusta tök! Én vagyok az új fiú. Hello! Én vagyok az új fiú. Mi van? Hello! Nyuszikám! Otthon hagytad az ebédedet. Kösz, anya. Meg fogunk halni! Én vagyok az új fiú. Akkor a buli lesz ez. Én vagyok az új fiú, veletek dolgozom. Hello. Jó reggelt, én vagyok az új fiú. Mi van? Azt hiszitek, részeg vagyok? Na várjatok csak ebéd utánig. Ő sem fog többé más helyére parkolni. Hello, én vagyok az új fiú.